Jókai Anna, húsvét vasárnap. Gilingalang, szól a harang, szellő támadt, hold feltámadt. Tetsz halott csak, aki halott. Hagyjatok most csapott papot, áltanítvány, hű tanítvány, egymás mellett hű s a hitvány. Legyen tele minden utca, sugárút az Isten útja. Leborulni itt az idő, felemel majd, ha erre jő. Az istenség jelzőt váltott, az eltörlésért legyen áldott, bosszúálló nincsen többé. Irgalmas lesz mindörökké. Vasadi Péter, napóda. Az égen ezüst fegyverek összedobálva fénylenek. Nap, láng, lovat szúrtak szügyön, arany csorog az élükön. Aranysav marja élüket, a ló följebb, s följebb üget. Körbe ficánkol, vadhaját égtájakon dobálja át. Fölizzik a fekete űr, amerre sörénye repül. A kert fölött 5 patanyon vésete üveg alkonyon, s mikor az égen tűzzsinór fut végig, istállóiból pereg patájuk, mint a dob, kirobognak a csillagok. Rékasi Ildikó, átmenet. Mint gyorsúszó a túlsó partra, úgy sprintel át a nyár az őszbe. Harsányzöld kontúrok helyett már pasztellek finom valőrje. Nézed az árnyékos szobából a napsütötte másik oldalt. Kocogók, kutyát futtatók, játszó kisgyermekek csapongnak. Közéjük húz a hirtelen vágy, felhevülten csapongni újra, mielőtt a vég lepketáncra egy olmos búra ráborulna. Szentmári György, december. Alacsonyan száll a füst, lecsapja a szél. A hóharmat színezüst titkokról mesél. Decemberi délután leng az utakon, s az erdőben az őszsután bánat lovagol. Csupa párás, puha csend az egész világ, csudavárás, puha rend lengi lelked át. Ugye hallod? Dalomat nem én dalolom, penget szűz jégcsapokat egy égi malom. Ez a dal már nem enyém, kezemből kifolyt. Szálas, száraz jegenyén kék vér csesikolt. Ez a dallam maga tél, magányos, hideg, átfújt rajtad, mint a szél, fagyos a szíved. Bennem is halott a nyár, nincs már melegem. Varjuhat kiáltja kár, nincs már szerelem. Ha én zokognám ezt a dalt, megbocsájtanék. Lelkem száraz és kihalt, szívem csupa jég. Nézd, a világ gyászban áll, zokog a patak. Saci meghalt, mint a nyár a kertek alatt. Rekviemet hóvihar sípja orgonáz, nem az enyém ez a dal, enyém csak a gyász. Alacsonyan száll a füst,
lecsapja a szél. A hóharmat színezős titkokról mesél. Decemberi délután leng az utakon, s erdőben az ős után bánat lovagol. Szécsi Margit, bicskám és szívem kinyitva. A menny alatt gépfegyver csipkészte műmárványok, lerontott traverzek, állványok, lepusztult bálványok alatt élek. Bicskám és szívem kinyitva. Valami énekel bennem, zokogva és tanítva, végtelen nevetéseim csillagozzák halálomat. Bohóc és anya vagyok, s szerető, de ringyó soha. Műhelyem lett a föld, az ég. Beborít a csillagok pora. Teknős kaland. Minden a farsanggal kezdődött. Anya előző este összekészítette a jelmezt az 5,5 éves Bencének. Nem gondolta túl, nem kölcsönzött semmit, saját maga találta ki, hogy Bence Mozart lesz. Öltönyben, csokornyakkendővel és anya fuvolájával. Reggel vidáman keltek, rohantak a megszokott útvonalon. Anya cipelte a jelmezt, a fuvolát, boldogan léptek be az óvoda kapuján. Bence felvette a jelmezét, az öltöny csodásan állt rajta, nem beszélve a csokornyakkendőről. Anya összerakta a fuvolát, Bence kezébe adta, és együtt vonultak be a csoportszobába, ahol üvöltött a zene. Mondanom sem kell, hogy nem Mozart. Anya győzködte Bencét, hogy menjenek be, az óvónéni meglátta szerencsétlenkedésüket a bejáratnál, és odajött. Mindketten kérlelték, hogy halkítsa le a zenét. De az óvónéni, bár nem sokat hallott abból, amit anya mondott, nem akarta lehalkítani, mondván a többi gyerek jól érzi magát. Filonának öltözött. Erős sminkben járkált a teremben, hogy bármelyik modell megirigyelhette volna füstös szemhéját és tökéletes tusvonalát. Miután anya kétségbe esetten őrlődött Bence és az óvónéni között, és a tárgyalások nem jártak sikerrel, Filona óvónéni közölte, hogy akkor vigye haza Bencét. Anya egy pillanatig levegőt sem kapott, de nem állt le vitatkozni egy füstös, sminkes Filónával, mert érezte, ő fogja húzni a rövidebbet. Levetköztette a síró Bencét, lassan meneteltek a hazafelé vezető úton. Anya telefonált a munkahelyére, hogy aznapra szabadságot vehessen ki, mert ezt az élményt nem lehetett feldolgozatlanul hagyni. Nem akarta, hogy Bence felnőtt korában is ezt emlegesse. Hazaküldtek a farsangról, csak hogy Filona óvónéni jót mulasson az ogrékkal. Elindultak tehát az állatkertbe, mint annyiszor, de ez egy különös nap, különös délelőttje volt. Bencének mindenképpen új élményeket kellett szereznie. Amikor beléptek az állatkert kapuján, mintha egy másik dimenzióban találták volna magukat, Bence először csak fellefutkosott a megszokott helyszínek között, közben döngicsélt, avagy kiabált, ahogy szokott, de nem kötötte le semmi. Anya egyre csak próbálkozott. Akarsz bemenni a cápasuliba? Nem. Menjünk inkább a pálmaházba? Nem. Játszóterezzünk? Nem. Ma semmihez sincs kedved? Nem. Bence csak a fejét rázta. Anya leült egy padra a tigrisnél, és azon gondolkodott, hogyan fogja magát túltenni a történteken, és másnap fapofával bemenni az óvodába, mintha mi sem történt volna. Nem, én nem vagyok az a típus, az az érzéketlen fajta, mint Filona óvónéni. Bence végre mutatott némi érdeklődést, és közeledett a tigrishez. Rátette a kezét az üvegfalra, a tigris odaérintette a mancsát, megnézte magának a kisfiút, és kóstolgatta, nyújtogatta felé a tappancsát, az óriási, de puha, elegáns mozgású tappancsait. Bence felmászott a dzsipre, a tigris is oda telepedett a dzsip másik oldalára, farkas szemet néztek. Bence egy idő után megszólalt. Anya, ez egy másik tigris. Igen, szívem, az előző meghalt. Hogy érted, hogy meghalt? Elköltözött az örök vadászmezőkre, és most ott vadászik. Aha. Látszott, hogy Bence elképzeli magában, ahogy a régi tigris az örök vadászmezőkön vadászik. Tetszik az új tigris? Igen, sokkal gyorsabb.
Bencének igaza volt, az új tigris sokkal kezdeményezőbb, bátrabb, látszik rajta, hogy egy gyönyörű fiatal állat. Anya, az új tigris fiú vagy lány? Lány, Ágnesnek hívják. Szia Ágnes, legközelebb is jövünk hozzád. Most hova szeretnél menni? A tóhoz. Elindultak a tóhoz. Bence egy ideig futkosott a tópartján, anya feszült letettől, mert a pást kissé alacsony és eléggé veszélyesnek tartotta. Aztán mindketten leültek a csónakban és meguzsonnáztak, almát zapkekszel és finom almalével. Bencének picit javult a hangulata, de még mindig nem az igazi. Anya látta, hogy nincs teljesen elemében. Amikor felcsillant a szeme és rohanni kezdett, anya gyorsan elpakolta az uzsonna maradékait és utána iramodott, nem látta, mi történt. Egy teknős mászott át az úton, komótosan haladt ismeretlen célja felé. Bence magán kívül kiabált és ugrándozott. Egy teknős, szabadon! Biztosan eltévedt szegényke, segítenem kell neki hazatalálni. Bence legugolt a teknős mellé, és simogatta, becézgette, beszélt hozzá, megkérdezte, hogy is hívják, hogy érzi magát, hol lakik. Hová akarod visszavinni? Kérdezte anya. Nem is tudom, szerintem nem itt lakik a nagy tóban. De szívem, itt lakik, ide kellene visszavinnünk. Nem itt lakik, ennek a tónak a partjára nem tudok lemenni, hisztizett Bence. Akkor hol lakik szerinted? A japánkert tavában. Akkor vigyük oda, megmered fogni? Persze, mondta Bence fellengzősen, pedig soha életében semmilyen állatot nem mert megfogni. Bence büszkén cipelte a teknőst a japánkert tavához, mintha édes gyermeke lenne. Közben továbbra is beszélt hozzá, kérdezgette, éhes-e, szomjas-e, fáradt-e, mint egy vándort, aki rendkívül hosszú utat tett meg. A teknős hálásan pislogott, nem is kapálozott Bence kezében. A legjobb barátok lettek, amire odaértek a kis tóhoz. Bence beleengedte a teknőst a vízbe, mire a teknős úszott egy kört, aztán visszatért Bencéhez és megszólalt. Köszönöm, kis gazdám, hogy megmentettél, nélküled kiszárad a páncélom a nagy hőségben. Te tudsz beszélni? Kérdezte Bence. Inkább az a kérdés, te honnan érted az állati beszédet? Nem tudom. Anya közben az elemorzsiát zacskójában pakolt, átöntötte az ásványvizet a kulacsba, összerendezte a táskájukat, csak azt látta, hogy Bence még mindig a teknőssel beszélget. Szem előtt tartotta a kisfiát, mint mindig, minden pillanatban. Egyszerre hatalmas szélfúvallat támadt, fújni kezdte a leveleket, az ég is besötétedett. Jutalmat szeretnék adni neked, fordult Bencéhez a teknős. Ez alatt a tó alatt hatalmas és csodálatos vízi birodalom van. Meg akarom mutatni neked. De mi lesz édesanyámmal, aki nagyon vár rám? Nem hagyhatom itt, mit fog hinni? Beleőrül, ha észreveszi, hogy eltűntem. Nem fogja észrevenni, mert alig 5 percnek fog tűnni az egész, miközben te egy évet töltesz el a vízi birodalomban, ő alig néhány percnek fogja érzékelni. De hogy maradok életben a víz alatt? Én ember vagyok, nem teknős. Erre is van megoldás. Mindjárt tojok neked egy teknős tojást, ha ezt lenyered, nem fulladsz meg a víz alatt. Így is lett. A teknős tojt egy tojást, Bence lenyelte, és már indultak is a víz alatti birodalomba. A hirtelen jött sötétségben anya azt hitte, elveszítette Bencét. Mire felnézett, a kisfia sehol sem volt. Ledermett az ijegységtől, torokszorító érzés kerítette hatalmába, őrjöngött magában. Elhozom az állatkertbe, hogy elfelejtse ezt a szörnyű napot, és erre elhagyom. Milyen anya vagyok? Azonnal cselekedett, és az információhoz ment segítséget kérni. Többször bemondták Bence nevét a hangos bemondóba. Anyukája a japán kertbe várja vissza. Még szép, hogy nem 5 perc telt el, ahogy a teknős ígérte. Bence pedig a teknős mellett úszva közeledett a vízibirodalom bejáratához, ahol egy gyönyörű lány várta őket, a tenger királynőjének hívták. Vendégül látta mindkettőjüket egy csodálatos lakomára, ahol halkzene szólt, amit Bence is szeretett. Egymás után szolgálták fel a fogásokat, olyan ételeket, amiket Bence korábban még csak nem is látott. Mindennek érdekes, különleges íze volt, bár ő nem igazán szerette a különleges ízeket. A tenger királynője csengőbongó hangján duruzsolt Bence fülébe, megkérdezte, hol él, mik a kedvenc játékai, és mindent megtett, hogy jól érezze magát náluk. Látta, hogy a kisfiú kicsit feszeng, nem találja a helyét, és a teknős közelsége sem oldja meg a helyzetet. Ezért különös ötlete támadt. Fölajánlotta Bencének, hogy járjon náluk óvodába. A tenger királynőjének óvodája minden gyermek álma. Itt nincs rossz ízű étel, sem tökfőzelék, nincsenek sírások, veszekedések és verekedések, az óvónéni nem állít a sarokba senkit, és anyával is kedves. Itt bizonyára nem küldenek haza senkit sem a farsangról. Bence másnap elkezdett a víz alatti óvodába járni, amely egy hatalmas buborékban helyezkedett el. Minden sokkal színesebb volt, mint a saját régi óvodájában. A gyerekek mind vele akartak játszani, itt senki sem veszekedett a játékokon, mert volt belőlük elég, s ha mégsem, azonnal hoztak a többi gyereknek is abból a játékból, amiből csak akart.
A csoportjátékok felfokozott hangulatban vidáman, sok-sok nevetés közepette zajlottak, és Bence híres lett gurgulázó kacagásáról, amit messziről meghallottak a társai, talán még a víz felett, az állatkertben is. Anya megborzongott a tópartján, ismerős hangra lett figyelmes, fia édes kacagására, de távolról visszhangzott, nagyon távolról, mintha a víz alól szűrődne ki. Eszelősen indult a hang irányába, de nem látta Bencét. Nem merte elmozdulni innen, mert érezte, hogy a kisfia a közelben van. Nem értette, nem fogta fel észre, de abban biztos volt, hogy csoda történt. Bence minden nap a víz alatti óvodába járt, csak neki megrendezték újra a farsangot, ahol felölthette a kis Mozart jelmezét, és fuvolázott is, pedig korábban sohasem próbálta. Mindenki megtapsolta, és ő hajlongott a tapsoló gyerekek gyűrűjében. Itt az idő máshogy telt, mint a földön. Múltak az évszakok, a gyönyörű tavasz, a kies nyár, a színes ősz és a vidám tél egészen másképpen alakult itt a víz alatt. Bencét a teknős kísérte az oviba nap, mint nap. Jót tett neki a víz alatti világ, a színes pókhálófonalak, melyekben ugrókötereztek, a különleges tengeri állatok varázslatos tánca, a nagy hárfa, amellyel a vízipók hárfázik, a hangszerek, amelyeket korábban nem ismert, a csodás halk hangok. Legjobban a vízi trambulint élvezte, mert itt nem érezte a saját súlyát, naphosszat ebben ugrándozott boldog súlytalanságban. De Bence unatkozni kezdett, és egyre jobban hiányzott neki anya, a kis csínytevések, a viták, még a betegségek is, mert akkor anya otthon maradt ott vele. A víz állandó bugyborékolása, a csodálatos színek és a formák idővel megfakultak. Bencének hiányzott az erős kötelék, és az a sok nehézség, amit anyával együtt éltek át nap mint nap, és ami erősebbé tette őket. Egy újabb, nyugtalanító gondolat ütött szöget a fejébe. Honnan jön ez a sok gyerek, és mit keres itt a víz alatt? A teknős hetente újabb gyerekekkel érkezett. Talán mindenkit vár otthon az anyukája? Ezért aztán határozottan arra kérte a teknőst, hogy amint lehet, azaz mi hamarabb térjenek vissza a földre. A teknős megsértődött, azt remélte, hogy Bence örökre ott marad, de azért felkísérte a kisfiút, aki megígérte, hogy ahányszor csak tud, eljön majd az állatkertbe meglátogatni. Bence belekapaszkodott a teknős lábába, és maguk mögött hagyták az örök boldogság vízi birodalmát. Bence visszakerült a földre. Anya ott várta a japánkert tava mellett, minden idegszálával megfeszülve és várakozva. Néhány óra telt csak el anya életéből, de ez a pár óra, amit Bence nélkül töltött, nehezebb volt számára, mint eddig bármi. Anya nem láthatta meg a víz alatti birodalom kapuját, nem látta, hogy Bence kimászott a vízből, nem látta a teknőst sem. Egyszer csak felnézett, és Bence ott állt előtte. Kicsikém, a szívére szorította az elveszett fiút. Bence hozzábújt, mint aki soha többé nem akarja elengedni. Menjünk haza, kérte anyát, majd otthon mindent elmesélek. Persze otthon nem mesélt semmit, de másnap reggel közölte, hogy többet nem akar az állatkertbe menni. Anya megkérdezte, hogy soha? Bence titokzatosan csak annyit mondott, most egy darabig nem, aztán majd meglátjuk, mintha félt volna valamitől. Nem felejtette semmit abból, amit ott lent látott a víz alatt, de egy hosszú, téli, unalmas délutánon mesélni kezdett anyának. Szorosan magához ülelte, és azt suttogta a fülébe. Most már végre elvihetnél az állatkertbe. Jó napot, sziasztok! Jó együtt lenni megint. Én egy rövid verses válogatással készültem az elmúlt évekből, de nem volt én kinyomtatni, úgyhogy elnézést. Kali Juga tangó. Ha sok a fény, szemet hunyunk. Sok a fény, nem hunyhatunk szemet. Szentképek és ikonok közt. Szentképek és ikonok közt az embernek lenni füllett, áporodott másnaposságában. Mogykos a kilincs, gyűrött az ágynemű, gyűrött a szőnyeg, minden négyzetmilliméteren szeretetlenség, mulasztások, a megbocsájtás és a bocsánatkérés görcse. Pedig a másnaposság előtt mámor volt, átszerőztetett világok, ihletett tereken sürgőforgó emberek. Mi történt? Semmi. Az a majdnem semmi. Az a 21 gramm. Mária kutya. Mert nem az a dolgunk, hogy könnyű legyen, hanem hogy könnyűek legyünk, ha még oly nehéz is. Belülről horzsol. Ha kimondod, felhasítja a látszatvékony bársonyát. Ha nem mondod ki, belülről horzsol.
hogy ne őrülj meg. Hogy ne őrülj meg kell őrülnöd minden nap. Mint a nagy utasszállítók felszállás előtt, még a kifutópályán, ahogy lefékeznek, nyitogatják a szárnyakon az életfontosságú lemezeket, tesztelik a kijelzőket, neked is meg kell tanulnod, karban tartanod a lelked, napra készen az érzékenységed, nem kitérni semmi elől, hagynod, hogy a hitványság, mint békés halvakon a vörös iszap, átfolyjon rajtad. Amíg folyik, megtisztulhatsz. Újra és újra. Ha megbontjuk a köteléket, egyenként vadásznak le. Ha nem vagyunk hajlandók áldozattá válni, megbontjuk a köteléket. Sátántangó. Neretva. Mondanék valami szépet, hogy ne fázz annyira. Valamit, hogy fájó térdedig didereg. De a világ botlató kövei, a tépett virágok és ügyetlenségem okán inkább hallgatok megint. Nagymama sem beszél már többet, és nem bújtat folyton szépen fodros mennyasszonyi ruhába. Te a szerelmet keresed, én már csak a nagy metaforát. Csak hogy ne kelljen kimondanom. Csak hogy mindig ugyanazt mondjam. Alatta. A szörnyűségnek mindig két vége van, és egy emberi teste. Hiába kenjük ördögre, Istenre, és hiába keverjük bele az angyalokat. Minden, ami a létezést karcolja, a mi új lenyomatunkat viseli. Minden nyakon gallér, minden ing alatt dögcédula. Mint a messiást úgy vártalak, és várlak mindig, még a káromlásnak is hat. De bűn az, várnázik az iszóra és hallgatni a böjt alatt. Nem csend az, aminek nem beszéd a vége, és nem beszéd az, ami nem éli túl a szavakat. Bánt minden, és ha minden megakad. Ha azt mondom, egy lélek sincs, nem rád gondolok. Mert olyan, hogy veled ne beszéljek, nem lehet. Az a nagyfiú azon a szűk kereszten, ő is beszélt valakihez. Nem tudom, mi lesz a világ, és hogy fordulnak a nagy ciklusok, hogy hányszor fordul bennünk az eke. De el kell mondanom neked, hogy mi van most, mert az csak most van. Semmi más nem tudok. Azt a pokoli csendet nem engedem. Az a pokoli csend jönni fog. Ha ott lettél volna, te is elárultad volna, többször is. Most szereted a fájdalomtól megtisztult verseit, kézírását elemzed, könnyes szemmel, elcsukló hangon beszélsz róla, de akkor ott te lettél volna az első, aki nem ismeri fel benne a zsenit. Rúgtad volna, gyaláztad volna, kivégezted volna. Pedig azt a verset rólad írta. Imádod festményét, zenéjét, építészetét, lángelméjét, géniuszát, a patetikus centenáriumok ünnepi szonoklatait te tartod, pedig bolondnak nézted volna, ha ott lettél volna mellette, különcnek, izgága, lehetetlen embernek, szörnyetegnek. Én részem, én igen nagy részem, mondanád az osztozáson. Egyházakba, kulturális egyesületekbe tömörülsz, de akkor ott te dobtad volna rá az első követ, és kéjjel, rezenéstelen arccal néznéd a vergődését. Lerángatnád a keresztül is, csak hogy újra és újra megfeszítsd. Éppen most töltöd meg őt. De holnap már te vagy az életmű felfedező, a tűzön vízen értő, érző jó barát, a sorok közt is jól olvasó, a mindent is értő kritikus, a jogos örökös. Hét mondat az abúzusról. Ahol abúzus van, ott abúzus van. Nem csak a láthatóban, de minden smink alatt, minden szájon, minden csendes órán. Abuzál mindenki, mindig és mindenhol. És mindig a másik. Te sem vagy más világ. Egyek vagyunk a bántásban, a bajban is egyek. Halkul az áldozat. Csendet veszt. A tettes. 8 óra 36. Fontos megbeszélés. Nincsenek már érvek. Ami kimehetett, ki is ment belőlünk. Itt maradtunk exleprásan, rossz szélén a csendbőgésnek. Minden új messiás a képedbe üvölt. Az a régi egy mögötted áll. Hallgat. A tömeg elvegyül. A költő akkor van jól, ha nincs jól. Ha nem nyomja a jolakottság és a kielégítettség terhe, a kényelmes húsé, a politika mocsara. Ha nem számít a sorstól kedvező bánásmódra, ha elejét tudja venni a trükközésnek. Minden nap meghal, minden nap feltámad.
naponta megőrül. Kiválasztottságát alázattal viseli, szint tudja a jelet. Nem tudja a napot, de tudja az órát. A szerzetesi magányt és a jó társaságot nem veti meg, jó kapcsolatot ápol a lélekfoltozókkal. Polgári foglalkozása van, gyermeket nevel, vagy csemetéket. Minden a keze alá dolgozik, megszállott fénygörgető. A nagy keresztek helyett a mindennapi kis kereszteket részesíti előnyben. Tudja, hogy sosem lesz vége, ezért bizakodó. Ajtaja nyitva áll, mindig nyitva áll, a vendégek után ő takarít. Angyala van. Ez a legnagyobb kitüntetése. Költő és kora. Állsz előttem egy szál versben, halálra váltan, védtelen. Mögötted a hadakútja. Közted és köztem egy versnyi félelem. Két igenes, három nemes népszavazás. Igen, jól vagyok. Igen, megkaptam. Nem tudok válaszolni, mert sok a munka, s vendégek is, regül a kislányommal vérvételen. Nem tudok nem gondolni rád. Hatalmadban áll rendszert váltani. Iszonyú a csend, mi utánad kiált. Verstan. Mert ha a cefre szagot az udvaron érzed, az nem a cefrében van. Összetartozás napja. A mocsári ciprusok közé vágyom, és a holták csendjébe, amíg elrendezik az összekavarodott jugákat, az elszabadult indulatok és a le nem csapott hexaméterek. Hogy sikerült-e, a megszólítatókból tudod meg, hogy hány énből lesz meditatív te, ha hagyod magad. Ha fölírod a mintát, ha nincs benned védvonal, ha tőlem elcsalt területeiden is tudják még a sejtjeid, kid vagyok. Ha emlékeznek rád a nyelv előtti rebegések. Ha a nélküled szó nem ragyog. Ha az 5 millióból nekem az egy vagy. Ha miattad áthalásos a világ duruzsolása. Ha a kettős jelenlétedet ezzel tisztelem. Jönnek a vérszívók, de csend van, és jól eső szürkület. A költő ír, a láb ciripel, a villamos gyomrát ürítik a céran. Megint este van. Annyi mindent kéne még elmondanom. A karma útján. A karma útján meléd is sodorhat a woodstocki tömeg. Mit látsz, ha visszanézel az űrből, a jövőből, a szomszéd távoli szobából erre a nyüzsgésre a nevedben, az emberiség nevében? Látod-e az értelmes lázadást a maga megszentelt idejében, és mi ellen? 158 egyenlő 5. Egyenlő mozgás, változás. Az átpolitizált létezés vizeletszagú dohos messze elkerült, ha kedves az életed. Az elvtársak meglopják egymást, a szerelmeket mindig rosszul sorsolják ki, csak a negatív számok tudják a jövőt. Ami -5, -8, -21 és fél éve kezdődött, azon a gyűrött estén és Bartók fejében, mint öröktől fogva létező dallam, ami vagy, Santiago de Compostelába igyekvő vándor, pedig az üres és szent sír otthon van. Az otthon te benned, az üres és szent sír te vagy. És a legélébb szerző, főállásban halott, oszolj. Túlszárnyalva a fókusz teszi, nem a futás. Köszönöm. A tű foka. Mag Henrik páncélos főtörzsőrmestert tiszthelyettes bajtársai Makinak szólítják. Különösebben nem zavarja, de utasításai maradéktalan végrehajtását alantasaitól és a legénységtől keményen megköveteli. Ennek ellenére kedvelik, mert a szolgálatban maga is élen jár. A tolnai sváb Mak a németekkel is jól kijön. Akcentusát alig értik, de hamar rájöttek, egyik a legmegbízhatóbbaknak. Korábban egy 3 tengelyes botond rajgépkocsit vezetett, de a Turán tank és az Ansaldo kis harckocsi irányítására is kiképezték. Főképp német ajkú összeszokott legénységének csekély veszteséggel sikerült az ukrajnai és az észak-erdélyi harcokat megúsznia,
Végül alakulatát a német délhadseregcsoport mélységi felderítő alakulatához vezényelték. A Szabadbattyán térségében indított ellentámadáskor 1944. december 22-én csoportjával elsők közt tüntette ki magát. Katonái a rosztovi születésű, oroszul anyanyelvi fokon beszélő Pankov tartalékos hadnagy kötelékébe kerültek, ahhoz, aki 44. március elején zsákmányolt T-34-es szovjet tankjaival és 30 fős ukrán önkéntesével az Umány-Vinyica műúton a gyanútlan szovjet páncélosokat átengedte, majd a nyomukban haladó gépkocsizó lövészeket megsemmisítette. A vakmerőségéről híret 25 éves hadnagy egységében németül beszélő magyarokat akart, így aztán a 4., 5. generációs svábokkal jól megértik egymást. A sikeres akció után Mag főtörzs másodosztályú német vaskeresztet kapott, de nem hordja. Arra hivatkozott, a harcok során elveszítheti. A 30 évesen még nőtlen hartai legénye családi gazdaságban 18 évesen végleg elunta a disznó gondozását, a füstölést, a pácolást, a kolbász meg a hurka töltögetését. Inkább belépett a honvédségbe. 6 elemiével a keménységéről hírhedt Jutasra vezényelték, a kiképzésben helyt állt, végül őrmesterként végzett, s a Lankani talán szépen arra szólt fölfelé. A nősülés eszébe se jutott. Kivált azután, hogy a Szovjetfronton és Észak-Erdélyben a szolgálatot nem, de a háborút végképp megutálta. Kerülte a lányokat, nehogy kísértésbe essen. Szüleit a lehető legritkábban látogatta, hogy aglegényként ne kelljen magyarázkodnia, és az ólakban küszködnie. Így sem érezte rosszul magát. Szabadságoláskor moziba járt, ha nagy ritkán ivott a sört, pálinkát. Jól bírta, olyannyira, hogy sose rúgott be. A többiek kissé sótlannak találták, de hozzáértése és emberi tisztessége révén nem kevés jó akaróra tett szert. Néha eltűnődött, ha túléli, mihez kezd a háború után, de nem jutott dűlőre. Szülei hívogatták, mondván otthon mindig lesz helye, csak hogy azt akarta legkevésbé. Az ólak csípős szagából, a trágyázásból, a moslék cipeléséből, a sertések feldolgozásából és apja-anyja munkamániájából egy életre elege lett. Megszállottan dolgoznak napestig, ágyba zuhannak, majd korahajnalban folytatják. Gyűjtögetik a pénzt, és csak muszájból költenek. Zsogyával a főtörmester is takarékos, a kuporgatást bőven volt alkalma megszokni, de tudják róla, a kocsmában a bajtársaknak pár kört bármikor kifizet. Nagy ritkán a németekkel is iszik egy snapszot, de a beszélgetésben nem vesz részt, legfeljebb pár szóval udvariasságból. Új sütetű vaskeresztje miatt megbecsülik, de legtöbbször kimenti magát. Eseménytelenségre nem panaszkodhattak. A robbanások, a szüntelen fegyverdörgés, a tankok karbantartása, maga a jövésmenés a havas, latyakos talajon, és az örökös készültség a katonákat jócskán kimerítette. Már a németek is tudták, egy vesztes háború utóvédjeként harcolnak. Eleinte a magyar szakasztól idegenkedtek, végül belátták, eltökélten harcolnak akár a mintaként szolgáló Waffen-SS alakulatai. A magyarországi svábokat náci kifejezéssel népi németeknek nevezek, azok meg nem bánják, inkább megmosolyogják. Ám Pankov hadnagy a megkülönböztetést nem tűri, érzelmi és gyakorlati okokból egyaránt. A háború elején az északi tengertől a Kaukázusig terjedő birodalomra ábrándozott, de a front kijózanította. Már csak azzal törődik, hogy a vereséget, amíg lehet, elodázzák. Tisztában van azzal, hogy sikereik helyi jellegűek, a harcok kimenetelén nem változtatnak, de nem adja föl. Úgy tesz, mintha a ragályként terjedő kedvetlenséget és az állandósuló üzemanyag hiányt észre se venné. Egy nap magához rendelte Makkot és közölte. Csapataink a szovjet 41. gárdalövész hadosztály ellen harcolnak. A feladat az,
hogy mögéjük jussunk, és összezavarjuk a hadrendjüket. A maguk szakaszai T-34-essel velünk jön. Kérdés? Nincs, hadnagy úr. Nem soká megkapja a részletes eligazítást. Lenne egy javaslatom. Ki vele? A páncélosok lövegtornyára fessünk német csapatjelzést. Megbolondult? Azért ajánlom, hogy a Luftwaffe csatarepülői bevetéskor nem minket bombázzanak. Pankov szűken elmosolyodott. Főtörzs, ez egyszer igaza van. Az én parancsnoki tankomat Paulának hívjuk. Ahogy eddig is, a harckocsikra szovjet egyenruhás deszantosokat ültetünk, de a német felségjelzés jó ötlet. A kérést az első repülőhadtest vezetésével még ma tudatom. Gélen ezredes elképzelése, a mélységi felderítő századok szervezése bevált. A szakaszokba osztott, szovjet egyenruhába bújtatott dobtáras géppisztolyokkal felfegyverzett németek, ukrán önkéntesek és magyarok a front mögötti bevetése véres eredménnyel jár. A beszivárgást a tömegharcra kiképzett ellenség csak akkor ismeri föl, amikor a deszantosok távozóba vannak. Taktikájuk azonos a partizánokéval, lecsapnak és eltűnnek. Eligazítás után a főtörzs embereit a körletbe rendelte és bevágott. Katonák, eddigi legveszélyesebb bevetésünkre indulunk. Nézzenek a térképre. A hírszerzés szerint a ruszkik Szabadbattyán térségéből támadást indítanak. Azzal a céllal, hogy a Sárszentmihály, Nádasladány, Veszprém útvonalat lezárják. Egyben blokkolnák a Székesfehérvár-Várpalota vasútvonalat is. Már Úrhida környékén járnak. A terepszakaszt a német első és a 23. páncélos hadosztály védi. Eddig világos? A katonák felüvöltöttek. Igenis. A tigrisek pár állást még tartanak, de a fronton rés keletkezett. Keskenyebb, mint a tű foka, de ott akarunk az oroszok hátába kerülni. Pankov hadnagy alakulatunkat Sárszentmihályra rendelte. Holnap hajnalban indulunk. Érthető? Igenis. Jöjjenek közelebb. A katonák fölpattantak és a térkép elé csoportosultak. A főtörzs, ahogy a tisztek, pálcával mutogatott. Van egy orosz hadműveleti mappánk, de a miénk részletesebb. Ez a 180-as és a 191-es magassági pont. Az ott harcolókat kell tehermentesíteni. A Dora Fedő nevű páncélos rádión értesíti a légierőt, hogy a bombázást mikor kezdjék. A vörös-zöld-sárga jelzés kilövéséről ismernek ránk. Szakaszunkat a Jaguár kötelékébe rendelték. A német nehéz tüzérség már megkapta a parancsot. Zsákmányolt T-34-eseinkről tudnak, nem is lőnek ránk. A tankokon szovjet egyenruhások lesznek. A magyarokat Hütl őrmester vezényli. Főtörzs urat egy alacsonyabb rangú? Az a fontos, hogy túléljük. A katonák csöndben szétoszlottak, ki a kantinba ment, ki a sátorba levelezőlapot írni. Nehéz szívvel távoztak, páran úgy éreztük, életük utolsó bevetése előtt állnak. Nyomasztó, hogy a háború vége felé kell ekkora kockázatot vállalniuk, netán beledögleniük. A főtörzs ilyesmiken rég nem gondolkodott. Annyi halálnak volt szemtanúja, hogy pár óránál tovább nem tervezett. Csak nem közönössé vált, mint azok a bajtársai, akik testvérüket vagy legjobb barátaikat vesztették el. Már azt se mondogatta, a golyó nem válogatt. Egy ideje levélírásra se bíbelődött. Az otthoniak ráérnek megtudni, elesette, ha meg éppen hazakeveredik, eleget láthatják. Hé, Maki! Kiáltotta egy zászlós. Gyere, ígyunk egy forralt borocskát. A főtörzs biccentett, válasszal nem fárasztotta magát. Lovákkal kölcsönösen kedvelik egymást, de szoros barátságot nem kötöttek. A tiszthelyettes bátorsága nem hibázik, de szeret magáról és a családjáról bőbeszédűen csevegni. Mások a fecsegéssel talán a félelmüket lepleznék, nem úgy az zászlós. Ő valóban büszke hadbíró ezredes apjára és katona őseire. 22 éves kölyök, kevés rontapasztalattal, de ha kell, hallgatni is tud.
A főtörzs jó tanácsait eddig megszívlelte, de hogy mit hoz a jövő, kiderül, ha lesz jövő egyáltalán. Bebalagtak a kantinba, és egy deszkaasztalhoz telepedtek. Ezúttal a németeknek se volt kedvük nótázni. Gondterhelten kortyolgatták a bort, módjával, mert Pankov hadnagy bevetés előtt az italozást nem tűri. Ha ide tévedne embereit, rögtön elzavarná, a magyarokat nem. Bár az ő parancsnoksága alatt harcolnak, egy szigorú pillantással beéri. Beosztás ide vagy oda, nem óhajt összetűzni velük. Novák kezdte. Mit gondolsz erről a csetepatéról? Több annál. Besúranunk egy szovjet gárda hazatár kellős közepébe. Más kérdés, hogy jutunk ki. Egyszer kijutottunk már. Senkinek sincs örökké szerencséje. Jól tennéd, ha írnál az apádnak. Mit írjak? Mi lesz veled? Hátborzongató film ez, moziban látott kellékekkel. Hányan és hányszor látják a vásznon, amint ellepik a levegőt az óriási fémrovarok. Zsizsegnek a szárnyak, csillog az űrfény, amint ügyesen kerülgetik egymást. Hangos csattanással egymásnak ütköznek, küldetésük a verekedés, amelybe belepusztulnak. Van másik, vigyorog a rendezős, belenyúl a feneketlen kalapba, újabb és újabb modelleket húz elő. A közönség álmodozik. Micsoda technika, micsoda profizmus. Tessék, tessék, friss epizódok a velünk érő borzalomról. Nem tudni, az alkotók másolják, vagy ők maguk gerjesztik a valóságot. Rövidesen rájuk fordul a lecke, és éppen, mint a filmekben, egyszer valaki bekopogtat az ajtón. Éjszaka van, sűrű homály. Come on! Géppisztollyal invitál a tiszt, bőg a gyerek, sír a nő, de ezúttal nincs dublőr. Nem engedem, ne vigyék, nem engedés, nem vinnék, de parancsba kapta a sorozó, hogy mindenkit. És a híres művész másnap abban a világban találja magát, amit ő teremtett másoknak. Ezt akarta? Dehogy akarta. Szenzációt akart, hatalmas alkotást, hírnevet, bevételt. Én csak követem a trendet, védekezik, s alig tehet róla, mibe keveredett. Miképpen te, a főszereplő sem, ki igen hitelesen alakítva szerepét, igazi romok alatt küzdesz az álhatatos halállal. Harcolj, dörög a mindenkori rendező hangja, amellyel nehéz vitatkozni. Mondanád, hogy csókolom, itt van nekünk a szeretet, amelyet bevethetnénk. De rossz hír, hogy robotpilótás, dróntámadás esetén az hatástalan. Ugyan, mindössze elhatározás kérdése, s kedves gyermek, te hősiesen tiltakozol, majd létrehozod a halhatatlan mesterséges intelligenciát, amely nálad sokkal pontosabban elvégzi azt, amihez neked nincs kedved. Etett, takarít, ápol, vásárol, hiba nélkül vezeti a metrót, a taxit, megjósolja, milyen idő várható, megírja helyetted a feladatot, elvégzi a szennyes munkát. Rákapsz, és most már mindent tőle kérdezel. Mit gondoljak, mit tegyek, mit egyek, kit és hogyan szeressek, mikor szeretkezzek, és nem veszed észre, hogy a rideg fém ellopja előled a sót, az életedet. Ne folytassuk, mi várna rád, mert akkor lehet, hogy tényleg nem akarnál túlélő lenni. Inkább biztatnálak, mert egyre többen előveszik a természetes intelligenciát, és elgondolkodnak azon, miért vagyunk képesek arra, amire más élőlény sohasem. Egymás kínzására. E szavakra görcsbe rándul a tested, s képzeld, az enyém is. Megpróbálom megérinteni a karodat. Idegesen elhúznád, pedig kinyújtani kellene ahhoz, hogy segíthessünk egymáson. Egyikünknek sincs más lehetősége, mint az, hogy igénybe vesszük a másik ember jó indulatát. Lehet, hogy éppen olyanét, akit addig ellenségnek gondoltunk, és szóval, tettel, tudatosan vagy anélkül bántalmaztunk. Nem én lövöldöztem, sírod a sírás ódalát. Tudom, hogy nem te voltál, és reménykeltő, hogy még képes vagy kiejteni a szavakat, de ez már nem megbeszélés kérdése. Fölötted járnak kelnek az emberek, a hangod egy elevenen elásott macska kölyökénél is gyöngébb. Már megint a mellett körül kaparászol, levegőt keresel, csak egy sóhajtásnyit és még egyet, mindig csak a következőt. A medált keresed? Rózsafoglalatban anyánk? Nem? Inkább a kitüntetést, amit nem kaptál meg, mert
eltalált egy bomba. Még mindig a büszkeség érdekel, hogy ki voltál, és kit veszíthet veled a világ. Engem csak ide vezényeltek, védekezik a parancsnok, a tiszt, a kiskatona. A civilek mégis azt állítják, hogy a háborús szakmában a frontkatona van a legnagyobb biztonságban. Nagyjából tudja, honnan várható a támadás, és vannak eszközei, hogy elhárítsa azokat. A vezérkar döntéseivel szemben viszont tehetetlen. Ölt embert? Kérdezik mély interjúban a frontról hazatért Bakát. Nyögés a válasz, a hangszín egészen hasonló a tiédhez. Örül, hogy él, az agya viszont tönkrement attól, amit átélt. Nem tudom, hogy öltem-e. Ezt válaszolja a kérdező, akinek fogalma sincs arról, milyen az életért küzdeni, elszégyelli magát a fene nagy moralitásában. Idővel rólad is szeretnék megtudni, hogyan éltél és mit akartál. Porcsontokból összerakni, hány centiméter magas voltál, növesztettél-e bajuszt, mekkora volt a vágás a nyakadon, ahol a végzetes repeszdarab eltalált, s nagyjából mennyi ideig tartott az agóniád. Én ezt nem akarom. Egyetlen szó ragad az agyadba, a döbbenet, hogy meghalhatsz. Összeszednéd magad, elállítanád a vérzést, hogy maradjon erőd átkaparni magad a mocskos rétegeken, hogy meglássanak. Kidugnád a fejed az illatos ibolyák közé, amelyeket ugyanúgy lefejeztek, mint téged, s könyörületességből őket is átültetnéd, hogy tovább éljenek. Nem baj, ha soha többé nem leszel képes érezni az illatukat, de el kell mondanod, mi történik a törékeny virágszálakkal, s azt te tudod a legjobban. Igazán tehettek volna valamit a világ férfiak, hogy ne jussunk idáig. Rikoltják körülötted a magas hangok, itt-ott egy-egy öblösebb árnyalat is belévegyül. Mi nem így gondoltuk. Védekeznek a rommezők vezérei, és jó esetben saját veszteségeikre gondolnak. A nejedet csitítják a hadiirodán, a szépszemű, valószínűleg özvegyasszonyt. Az őrmester hálát ad Istennek, amiért nem őt keresi odalent. Vigasztalja, hogy neki sem könnyebb, és a háború egyetlen pillanatát sem feletteti a kitüntetés, amit csak azért vehet át, mert életben maradt. A nő másnap is elmegy hozzá, és harmadnap is. A katona nézegeti, mustrálja, jól jönne neki ez a szomorú asszony, idővel mindketten eltemetnék a halottaikat, és elfelejtenék, hogy sírgödrök szélén ismerkedtek meg. Te sem ilyen véget képzeltél, igaz-e? Súlyos, szép fakoporsóra gondoltál, elegáns, lakkozott betűk, egy tisztességes időtartam megjelölésével. Élt 99 évet. Na jó, 88-at. Éppen annyit, mint a nagyanyád, de 77-et mindenképp, mert az csak kicsivel van fölötte az átlagnak, és a modern idők eszközeivel elérhetőnek tűnő cél. Elképzelted, hogy felvirágzott fejfánál állnak a siratók, családod az első sorban. Hátrébb a szomszédok, ismerősök, az egyik unokát sámlít hoz a nejednek, mert ha sokat járkál, bedagad a lába. A távoli rokonok is felutaztak Bácskából, Biharból, a legkisebbek a temetőkertben szaladgálnak, ők még nem érzik a lombok közt megülő hűvösséget. Nevedet talán megjegyzik, de az ősszülőkét valószínűleg nem ismerik. Azt sem fogják tudni, hogy dédapád huszárként szolgált, és homályba vész a történet, hogy amikor hazatért a háborúból, az aranyrojtos szabjáját a ház legmagasabb gerendájára akasztotta, hogy soha senki ne használhassa többé. A te utódaid mit tegyenek? Dróntetemeket állítsanak ki a nappaliban. De ne félj a számonkéréstől. Valójában nem tehettél róla. Mindössze az utcán lődörögtél. A kollégáidat nagyrészt a gyárban munkaidő alatt érte a bombázás, miközben sodorták a lövedékeket. És a tulaj? Rá kereskedés közben csapott le a ménkű, a csőd, a csömör, ahogy tetszik. Mindannyian sodródunk, és a túlélésért elvállalunk szinte bármit, oda szegődünk el, ahol jobban fizetnek. Csak hogy az életveszély és az életveszély okozását lehetetlen megfizetni. Sem az előállító, sem az elszenvedő oldaláról. Nézd, ha még nem tudnád, kivételes elszántság nélkül alig ha fogsz kimászni a gödörből. Nem tudni, mikor találnak rád, és vedd figyelembe, ebben a pillanatban hányan és hányan fekszenek élve vagy halva romok alatt.
Nemrég még könnyedén kiugorhattál volna, hogy szépen és szabadon járd a magad békés útját, de minden reggel azt mondtad magadban, majd holnap. Maradt legközelebbre a holnap, s lám, én is beálltam a sorba, mert a ma helyett nekem is megvannak az elhalasztott holnapjaim, miután jöhet a világjavítás. Nos, mi legyen veled, te, ember? Kiásod magad és megváltozol, vagy elpusztítod önmagad? Köszönöm szépen. Itt kell elégnie. Este tüzet gyújtunk. Veszünk hozzá szalonnát, hagymát, kenyeret, testes vörösbort. Minden más fölös. Hamar éjszaka lesz, csend és sötét. Fölnézek a tiszta, koronfekete égboltra, szikráznak rajta a csillagok, mindennél fényesebben látom őket. A lángok körül hamar szétolvad az este, ahogy elparázslik a tűz, egyre karcosabb a levegő. 3 fok lesz hajnalban, azt mondják. Forró sült szalonnát enni metsző hidegben, ez az élet. Nevetek, és nem csak azért, mert fogy a bor, hanem azért, mert a hideg ellen nevetéssel lehet a legjobban védekezni. Nevetek, mert nevetni kell, muszáj, semmi másnak nincs most értelme. Itt kell elnevetni és elégetni mindent. Nem tudjuk odaátra vinni a hasábfákat, az ujjunkon végigcsorgó forró szalonna zsírt. Itt kell elégnie, itt kell elcsorognia. Forró a tűz, az ajkam. Nehogy kihűljünk reggelig. A szarvasra gondolok, akit délután az erdőben láttam. Sosem láttam még ilyen közelről szarvasbikát futni. Nem is futás, hanem iramlás, áramlás volt az. Pillanatokra tűnt csak fel, de azoknak a pillanatoknak aranyfedezetük volt. Mindennél tisztábban és világosabban éreztem a törvényt, amelyhez igazodnom kell, de ami véd is, hogy megmaradhassak. Szabadságom a szarvas viszonylagos szabadsága, s ha futni is lehet, ne csak poroszkáljunk, botorkáljunk. Akkor is, ha nem tudjuk, meddig tarthat. Az erdőbe gombát keresni jöttem. Bár a vargánya még nem bújt elő igazán, csak néhány napja esik, előtte hetekig szárazság volt, a rókagombához pedig már késő van. A tölgyest könnyű szeretni. A csillagmohapárnák zöldjét, az egymást betakaró rozsdaszínű leveleket. A tölgyest tágassága a legszebb. Nem készültem fel rendesen az útra, holott hetek óta készülök rá. Fogalmunk sincs, hol van bolt, hol lehet még kenyeret, szalonnát venni késő délután. Szakadozik a térerő, nem tölt be a térkép, nem mutatja a közeli helyeket, sőt semmilyen helyet sem. Kérdezzük meg inkább valakitől. A kocsmát viszont hamar megtaláljuk, de jó. Majd ott eligazítanak. Megmondják, merre van a bolt, na oda érdemes elmenni amúgy is, kávézója is van, és házi rétest is árulnak. Megyestórósat, mákosat, nem akármilyet. Arra vesszük az irányt. Rétes éppen nincs, hamar elfogy mindig, de várjunk egy kicsit, nem sokára hozzák a frisset, már elküldtem érte az embert, mondja az asszony, és hogy érdemes várni rá. Mennyit kell rá várni? Hát úgy 10 percet. A 10-ből 30 lesz, közben átkapcsol a telefonom, értesít, hogy Szlovéniában vagyok, ami persze hülyeség, itt vagyok a Vendvidéken. A réteses ember sehol, nem akarnak leülni? Tényleg, akkor már üljünk le, olyan barátságos ez a hely. Iszunk néhány kávét, beszélgetünk, nézd csak, milyen helyes ez a régi kép a falon, milyen kedves ötlet a könyvespolc, milyen jó, hogy vannak még olyan helyek, ahol a kávé mellett olvasni is lehet. Mégiscsak tisztázni kellene, hogy még ma visszaérkezik az az ember, és hozza el a világbajnok rétest, mert már jócskán éhes vagyok. Hozza, csak leragadt a határnál, tankolnia kell, kicsi türelem, így újra az asszony. Megéri, biztat. Megéri valóban,
Húzott rétes, emberes adag egyetlen kocka, pirosra sül a teteje, helyben felfalnám az elsőt, azt ne is csomagolja. Tányérra, tányérra. Ebből muszáj vinni is, mégpedig sokat, meg aztán vennénk szalonnát, hagymát, kenyeret. Sütni fognak? Úgy bizony. Valahogy mindig minden meg lesz, ha nem ez, hát az, ha nem így, akkor úgy, annak örüljünk, ami van. Örülök. Jó a kedvem. Azért most már menjünk, vár az erdő, nevetek, szerintem tiszta málk a fogam, de kit érdekel. Hadonászom megint, hiába ígérem meg magamnak, hogy ezt befejezem, nem kísérek kézmozgással minden mondatot, mert az tiszta fölöslegesség, és le is fogok verni valamit. Menni akarok erősen. Azért jöttem, hogy menjek. És akkor még nem tudom, hogy nem sokára szarvast fogok látni, csak várok az első találkozásra az erdővel, amikor a szitáló esőben a hajamra kapucnit húzok majd, a bicskámat pedig a markomban szorítom, mert kosárba rakni szigorúan tilos, veszítettem már el így. Veszítettem már mindenhogy, kést, embert, szerelmet, szerencsét, gyerekkori képeket, kivezető utat, napi fényt, csatát, háborút. De a veszteség azt is jelenti, hogy van miből veszítenem. És mindig lesz egy szarvas, amelyik átfut előttem, ha nem csak a lábam elé nézek, ha időnként felemelem a fejem. Köszönöm szépen! Haza. Az utca végén felázott földút, a sáraz alvázra felverődik. Száraz időben ki lehet sétálni a kertek alatt a szántóföldig. Itt 30 éve megállt az idő. A szomszéd gyanakodva kémlel, mikor begördülünk a ház elé az aranyszínű erőgéppel. Anyám szemében megbocsátás, de érzem, hogy még neheztel. Csontjaimban bujkál a gyerekkor, amint előcsoszog a járókerettel. Dörög, villámszag leng, gyors esők áztatják a földet. Felbúg egy agregátor, sűrű, olajos éjszakák jönnek. Hágcsó a mélyben, haza a magasban, szivárgó vízerek kúsznak a falakban. Nem vésővel, de foggal és körömmel, elválok tőled halkan és könnyen. Siklóként tekergek karók, küllők között, de neked hozzám rég nincs már között. Elindul valami, aztán szétesik. Lengő súly alatt meghajló gerendák. Hangtalanul közelít a nyárutó, az udvaron kivágták az ecetfát. Már csak néhány keseredő ízfoszlány, konyhapulton felejtett meleg méz sör. Jó pár éve kint hagyott metsző olló mossa elő magát a feledésből. Az utcán felmorajlik az erőgép, kihűlt tájakról visszajáró szellem, zihálva víjog a láncfűrész, ahogy a fát darabolják a hátsó telken. Leponyvázzuk a kerti medencét, lapra szereljük a nyikorgó hintát. Ilyenkor már gyorsan leszáll a sötét, és kirajzanak a gangon a futrinkák. Íróasztal. Vácra kellett autóval kimenni az ingyen elhozható íróasztalért. Nem számoltad most sem, hogy mennyi benzint fogyaszt az út alatt a gép.
Lelkendeztem, hogy egy héttel korábban a táj még kopár volt, téli, színtelen, és még az utcák térdig vízben álltak, a dombok között tavasz lett hirtelen. Az Inforádióban arról ment egy műsor, lesz-e nem soká világháború. A kávé, amit egy kis büfében vettem, egy úthibára futva akárpitra borult. Ezen persze csúnyán összevesztünk, nem is a kávén, hanem a műsoron. A napkorong a Dunaágban eltűnt, fölénk nőtt a semmiből egy víztorony, néhány cseppet a szélvédőre rázott, egy kövérre hízott betonszürke felleg. Megálltunk a gödi elágazásnál, egy cigit elszívni, és pisilned is kellett. Az összegrafitizett felüljáró alatt egy kibelezett bőrönd tátogott felénk. Néhány értéktelen holmi benne maradt, ruhafoszlányok és egy Batman képregény. A csomagtérben pont elfért az asztal, bár ki kellett szedni a fiókokat, és néhány szélesebb raktapasszal rögzítettük a levált sarkokat. Pestre beérve már kigyúltak a fények, szentségeltél egy biciklis miatt. Láttam, hogy a város hirtelen feléled, és jó lett volna egy kicsit sírni csak, vagy úgy nevetni, hogy kicsordul a könnyem, mintha egy fergeteges viccet hallanék, és csak menni a ránk szakadó csöndben az ingyen elhozható íróasztalért. Rendmánia. Mindennek ideje van, kimért ideje. Most tanulnom kell épp a jelenben élni, újszülött szemmel látni az öreg tárgyakat, rácsodálkozni a viharvert szárító állvány szabálytalan geometriájára, a két lógó rácsra. 90-től 110 fokot zárnak be. Na hát... És honnan került belém is ez a rendmánia, hogy a tárgyakat mértani alakzatokba rendezem? Vagy csak ellensúlyozom gyári léhasságom. Tele az asztalok, a két fotel, mert szerintem minden bármikor kellhet. Jó, ha kéznél van a dezodor, a szájvíz, a széntabletta, a masszázsolaj, a gáztöltő, a fahéjas füstölő és a kataflám. 10 könyv, igen, mind a 10 bármikor kellhet, és a kézfertőtlenítő és a testradír is bármikor. És a ruháim, hát a jóganadrágot mégsem rakhatom a szekrénybe, sem a két majdnem egyforma dekatlonos kardigánt, na, azokat semmiképp. A laptop nehezen fér az asztalon, de nem rakhatom el a hajkefét, a magnéziumrágó tablettát, sem a szemüvegtisztító kendőcskéket, munka közben minden és mindennek az ellenkezője is bármikor kellhet nekem. A fiókba sem rakhatom őket, hiszen tele vannak már jegyzetfüzetekkel és új mosogatószivacsokkal a pipatisztításhoz, hogy a lóbalzsamról és a féktisztítóról ne beszéljünk. De a teamécsesek a földön, a virágos körtálcán végre megtörik a nyomasztó szögletes geometriát. Félek, egy éjjel majd fellázadnak a tárgyak, sorba állva leszorítanak az ágyról, és fejjel a csukott ajtajú tükrös szekrénybe nyomnak. A tükör túloldaláról kábán nézhetem reggelig, amint a bútorokat szabálytalan szögállásokba rendezik, majd egymással összekeverednek, hogy többé ne találjam meg egyiket sem, mikor feltétlen szükségem van rájuk egyszerre, mikor újra tanulnék épp a jelenben élni, megtorpanva a dolgok kimért ideje előtt. Szeged Song. Úgy lenne jó néha visszajárni, ahogy anyáink tették régen, mikor vacsora illat bolyongott szűk konyhák akol melegében.
Izzadó tenyérrel megérkezve telihold kísérte révületben. Emlékszem, hogy recsen a burkom, innen a világba szétszülettem. Húzatos szomjam seperte úton, a kőbefúrt kútra visszajárok. Pattanó láncát húzza a hajnal, szemembe kap, már semmit se látok. Porködből előmeredő fárosz ziháló város fényköre égett. Festene rólam egy már fiatalnak krumpliszagúvá vénült képet. Tátog a föld vérrel tele szájjal, megtanulok az időn lovagolni. Foszlik a vállamról darabokban, napzuhogásban fakuló holmi. Senki zöldje. Még áll a romos ház, ahol vagy 15 éve laktam. Az ecetfán rigódalól, az udvar remegő katlan. A padlás feljáró előtt csikkek szalámi végek. Az élet tegnap félbetört, de holnap újra éled. Most itt lakom megint, a hold a gangot fényárba vonja. Lombok között bújdokol, majd kilép az űrporondra. Egy foltos macska átoson a burjánzó néma kerten. Arcom a szélben átmosom, izzik a hold kitelten. Rám záródik az égkeret, és sátor épül fényből, míg ablakon át kémlelek ki a félszuterénből. Most itt lakom megint, pedig nem akartam visszajönni. Az idő gyorsan megtelik, a pincéket is kiönti. A kert füvén át hömpölyög, a küszöbön egyre beljebb. A kétségek, mint vérrögök, a szívben áttelelnek. Ez itt az éden fáiról lehullott senki zöldje. Még áll a romos ház, mikor a világgép összedőlne. Köszönöm. Magyarországon élő lengyel költő és nem hivatásos történész vagyok. Ezért mielőtt elolvasnám a trianoni versemet, pár szó legyen arról, milyen utak vezették Trianonhoz, amelyekben nem a magyar állam volt a hibás. Nem ez a könyv, Trianon 100 éve, gyógyul-e már Európa nyílt sebe? A táskámban van ez a könyv, majd átadom az Írós Szövetségnek. A történelmi elemzés a magyar nép ártatlanságát bizonyítja, a trianoni békediktátum okait és a győztesek rablási törekvését illetően. Magyarország azzal, hogy a 13.-16. században két ízben is védte magát, és ezzel ez egész Nyugat-Európát és kereszténységet a tőle idegen népektől és vallástól kétszer is elvesztette őshonos népességének olyan nagy részét, hogy sok nemzetiségű országgá vált, amelyben a magyarság kezdett kisebbséget alkotni. Emellett az ország elveszítette függetlenségét. A 18.-20. században teljesen a Habsburg dinasztia az osztrák császárságának uralma alá került. Több Habsburg ellenes nemzeti felkelés ellenére. Az erkölcsi bűn mindezért, miként korábban a Habsburgokat, elsősorban Franciaországot és Nagy-Britanniát terheli. Ez a két nagy hatalom a bűnös abban is, hogy tudomásul vették Magyarország szomszédjainak, Csehszlovákiának, Romániának
és a szerb királyságnak a mahóságát, akik kihasználták Magyarország sok nemzetiségű összetételét. És most a versem, Trianon. Nemzet Európa szívében, ki 100 éve fekszel temetetlen, feldarabolt testeddel, évszázada vérzel szüntelen, esti s reggeli napirjában, nyílt seppként tátongsz Európán. Ők pedig elteltve mérnegetnek téged, még mindig nyálókat csorogatják utánad, mint akkor a háború lezáró végítéletben, amelynek legnagyobb áldozata te voltál. Viharakkal tépett magányos szédrus, ki Európát védett századokon át, vad tatárok és oszmánok áradata elől, még ma is zúgnak a harangok délben, bár hangjuk már nem kondít lelkiismeretet. Belevész London s Párizs hazugzajába. A vörös járványának is gátat szabtál csonkol tagjaiddal, midőn Lengyelország tetemén átgázolva akarta véres uralmát kiterjeszteni az egész földrészre. Ám a csoda elmaradt. Végtagjaid nem fartak egybe testeddel. Ma is keselyök gyűlnek köréd, tart ülnék hívogatják egymást. Ám te 100 év elteltével is erőre kapsz, életre kelsz, csodálatos mandarinként. A nemzet szétszórt tagjait magadban egyesített, a szent keresztet ismét melletted hordott, az 1000 éves kultúrát oltalmazol. Az iszlámmal, a nyugati lelki pusztaságával szemben. Hol vannak igaz barátaid? A láthatáron sötét felhők gyülekeznek, csupán túlról kering a sassal fölötted. A messiázia árnyékával oltalmaz téged, és Csaba királyfi seregét várja a te úton. Ezt a verset fordította az én fiam Szutárszky Szabolcs. Trianon Európa olyan bűne, amelyet jelenleg a nemzetközi politika helyzete miatt nem lehet jóvá tenni. Létezik azonban egy olyan fenyegetettség is, amely ugyan még nincsen, de közeledik. Ez a keresztény Európa, főleg a Nyugat-Európa hanyatlása, amelyet most még lehet megakadályozni, íme itt az Mit hozol 21. század című könyvem, amelynek az előszavában azt írtam. A mai Európa kezdi elveszíteni eddigi arculatot, és a keresztény hit egyre inkább jelentőségét veszti, különösen Nyugat-Európában. Megszűnni látszik vezető szerepe, melynek révén eddig erkölcsi értelemben irányította az embereket. A fentiekkel való tekintettel éreztem késztetés arra, hogy felhívás intézek a lengyel és a magyar költőkhöz. Védelmezzük közösen az 1000 éves értékeinket. A felhívásomra több mint 100 magyar és lengyel költő válaszolt. Éppen most októberben jelenik meg ez az antológia a keresztény Európa védelmében, melynek címe az Úr angyalára
harangoznak. Itt kaptam az első példányt. Ez Lengyelországban, lengyel nyelven jelenik meg. Utána viszont magyarul, és akkor a magyar könyvbe bent leszek, tehát lesz lehetőség hozzáadni saját verséit is. És most hosszoljon néhány versem ebből az antológiából. Ezek is csupán magyar költők tolmácsolásával is lesznek, mert én bár 60 éve a magyar barátaim között élek. Irodalmi műveim csak lengyelül írtam. Napjaink apokalipszise. Az apokalipszisnek az utolsó napon kellett volna ránk szakadni. Viharakkal teli földrengésekkel, vulkánkitörésekkel. Minden világosság napfogyatkozásával, csillagködökével, kozmoszénével. Angyalok és rettegő démonok cikázásával. A vész és a remény napjainak, mitől a fajok el nem ülnek, s hömpölyögni felednek. Sűrű homályjal telepedve a remegő farkasra, nyúlra, bagajra, midőn érkeznek a lavasak. Feltörnek a pecsétek a könyven, megjelenik a fenevad, bár mélybe taszítják, hogy végül felragyaghasson a trónus, ó, milyen magasan tündökölve, és az életet megkezdődhessen fölöttünk, az igazi ítélet. Ehelyett lerongyolodó elszürkült emberek, végtelen tömege, saskahadak közeledik. Tengereken átkelve vonul a túlvilágról. Nem hallatszik holmi mennydörgés, sem földöbörgése. Még csillagok sem hullanak. Űröm a vizeket nem mérgezi, csak hideg és sükött csend terjed körbe. A fák elnémültek állnak, meztelen karjaikat kétségbe esetben emelik égnek, a tömeg pedig sűrösödve közeled. Már itt van körülöttünk, jön a tarkunk felé, bennünk oldódik fel, idegen isteneket hozva, földünket és hitünket megszámlálatlan lábbal tapasztva. Ki hajtja ide őket, mennyországgal és tudatalmával csábítva, hátul pergő tűzzel összökölve, elhagyott otthaikat lerambolva és felperzselve. Milyen moloch, ez fegyverben és aranyban duskáló, Isten is világ feletti hatalom vágyában. Ide vezeti őket erőszakkal fertőzve, kultúrákat, nyelveket összekeverve, hogy a végén elfagyjon a hely földünk múltjának, a belőle sarjat unokáknak. Ez Bágyonyi Szabó István fordítása volt. És még egy vers. Meddig lesz még módunk? Meddig lesz még módunk földetre lépni keresztények Európája? Meddig gondolhatnak még templomok fenséges hangjai? Meddig állnak még Buonarroti közel képzeletében megszületett Michelangelo keze által kifestett megáldott helyek? Mert idegenek jönnek barbán vallásukkal, fekete hollók, fekete varjak, akik a századok szépséges alkotásaik akarják agyon károgni, csőrökkel agyon vagdosni.
a falvakban még állnak az útmeneti fájdalmas Krisztus szabrok, a szenvedő anya faragadt képpel karjában, az érettünk oly sokszor megfeszített fiúval, lándzsával átdöfött szívével, de nem összetörve, megszentelesítve, darabokra hullva. Láttam már égó katedrálisakat, meggyilkolt papokat, összetört oltárokat. Láttam, amint idegen lelkű tömegek még a lengyel pápa szobrát is bemocskolják, pedig megjelenezték, amikor szabadságot vitt a világnak. Most tűzpír metszi át az ég vérző torkát, semmibe veszik a föld történelmét, múltját, nagyságát és dicsőségét. Csak mi néhányan, hogy mennyien maradtunk, e földön szeretnék földtérdre borulni, keresztet vetni és imádkozni, védeni őt, mind egykoron, hogy ne tapossák meg a más hitek vadménesének patái, és ne temesse el nyugodtan született testvéreinek gyűlölete. Köszönöm szépen!